Gyermeknap alkalmából a Gyergyószentmiklósi oltóközpontnál várják az oltakozni akaró 16 évesnél idősebb diákokat. Barti Tihamért választották 4 évre az RMDS Székelyföldi Önkormányzati Tanácsának elnökévé. Távlatcímmel nyílik kiállítás szombaton Gyergyószentmiklóson. Szeretettel köszöntöm a Fénytelevízió nézőit, híreink következnek, tartsanak velünk! A Gyergyószentmiklósi Oltóközpont gyermeknap alkalmából május 29-én és 30-án fogadja az oltakozni akaró 16. életévét betöltő diákokat. Emellett a következő időszakban minél több fiatalt arra buzdítanak, hogy adassa be a koronavírus elleni vakcinát, hiszen ez az átoltottsági arány, illetve a nyári utazások, fesztiválok szempontjából is fontos. Az oltóközpontban továbbra is Pfizer vakcinát használnak. A Gyergyószentmiklósi oltóközpontnál a következő időszakban igyekeznek nagyobb figyelmet fordítani a fiatalokra, hiszen eddig ez a korosztály kapta meg kisebb arányban a koronavírus elleni oltást. Fontos az egész populációnak végül is a beoltása, és úgy tudom, hogy ezen a héten, vagy legkésőbb jövő héten megkapja, tehát a Pfizer megadja az engedélyt, hogy a 12 éves gyerekek től felfele mindenkit beolthatunk. Minél többet oltunk be, annál biztosabban, annál könnyebben vészeljük át ezt a világjárványt, tehát ezért nagyon fontos, hogy a populációnak a százaléka minél nagyobb legyen, a százalékos beoltottsága minél nagyobb legyen. A gyermeknap alkalmából külön oltási akciót szerveznek a fiatalok számára. A következő napokban körülbelül 100 diákot oltanak be, de azokat is várják, akik még nem jelentkeztek. Az oltóközpontnál bármikor lehetőségük van, hogy beadassák a vakcinát, vagy regisztráljanak egy általuk választott időpontra. A szabadságok, meg a nyaralás, meg az utazások, meg a fesztiválokra való, és sporteseményekre, és bárhova való belépést ezután szerintem függővé teszik attól, hogy beoltottak-e, vagy nem. Másképpen tudják megszervezni a szervezők is ezeket a rendezvényeket. Azon kívül pedig fontos nekik is, hogy ne fertőződjenek, ne fertőzzék meg a szüleiket, vagy nagymamájukat, akikkel együtt laknak. Tehát mindenképpen fontos, hogy jöjjenek. És úgy láttam, hogy úgy vettem észre, hogy legalábbis itt Gyergyőmedencében, én nem mondom azt, hogy kitörő lelkesedéssel fogadták a fiatalok, de van érdeklődés. És az iskolákat értesítettük, és az iskolákhoz kiszállunk, kimegyünk, Balánbányától egészen Borszékig, és ahány feliratkozott van, azt a helyszínen beoltjuk. Ami nagyon fontos tudniuk ezeknek a fiataloknak, egyelőre a 16-18 év közöttieket tudjuk csak oltani, reménykedünk abban, hogy hamarosan megkapjuk a 12 évtől felfele a gyerekeknek az oldhatóságát is, hogy szülői beleegyezés szükséges. Tehát mi készítettünk formanyomtatványt román és magyar nyelven, ezeket az iskoláknak kiküldjük, hogy legyen idejük a szülő, nagyszülő, gyám, hogy aláírja, hogy törvényesen történjenek a dolgok. Azok a 18 évnél fiatalabbak, akik az első oltásnál esetleg nem rendelkeztek felhatalmazással a szülő vagy gyám részéről, a másodiknál mindenképpen fel kell mutassák ezt a papírt. Emellett a személyi igazolványt is magukkal kell vigyék. Az elmúlt időszakban csökkent Gyergyószentmiklóson az oltást igénylők száma. Nagyot csökkent. De én azt hiszem, hogy ez úgy normalizálódni, stabilizálódni fog. Semmiképpen nem egy napi 250-es oltásról beszélek, de egy napi 80, 75 és 100 között. Azt hiszem, hogy annyian fognak jönni, mert meg kell egy kicsit nyugodjon, és a
nép is, mert nagyon sok információ és elleninformáció és kampány és ellenkampány, hadd ne ragozzam, hogy a médiában mi történik, és ezek egy kicsit idő kell, hogy feldolgozzák. A Gyergyószentmiklósi Oltóközponthoz mostanában elsősorban a Gyergyói medence településének lakossága jön, a vakcinaturizmus az oltási lehetőségek bővülésével megszűnt. Szerdán a megszokottnál többen igényelték az oltást, hiszen 114-en regisztráltak. Május 31-én és június 1-én oltásmaratont tartanak a 16-18 éves korosztály számára, jelentette be Valériu Gyurgica, a COVID-19 elleni vakcina kampányt koordináló országos bizottság elnöke. A 16-18 éveseknek valamelyik szülő vagy gyám kíséretében kell megjelenniük az oltóközpontban, ahol nem csak 14 óra után, hanem a teljes munkaidő során bármikor fogadják őket és megkapják a vakcinát. Ezen kívül a hétvégén, ahol a humán erőforrások ezt lehetővé teszik, egyes oltóközpontok napi 24 órában üzemelnek majd, hogy az este 8 után érkezők is megkaphassák az oltóanyagot. A koronavírus járvány a munkanélküliség növekedésére is hatással volt. Az Európai Unióban több mint 2,7 millió munkahely szűnt meg. Romániában nem olyan rossz a helyzet, mint a tagállamok többségében. Európa aktív lakosságának körében 2019 negyedik negyedévében 191 millió 400 ezer munkavállaló volt foglalkoztatva. 2020 második negyedévében ez az arány 71,7%-ra esett vissza, 2020 negyedik negyedévében pedig 72,6%-ra emelkedett, tájékoztat a pénzcsinálók.ro. Az Eurostat jelentése szerint a tárgyalt időszakban összesen 1 millió 700 ezer férfi munkahelye szűnt meg az Európai Unió területén. Ez mínusz 0,9%-pontos változást jelent a foglalkoztatási rátában. Ugyanebben az időszakban 1 millió női alkalmazott vesztette el állását, ez a foglalkoztatási arány 0,4%-pontos csökkenését eredményezte. Szinte az összes Európai Uniós tagállamban, Görögország, Málta, Luxemburg és Lengyelország kivételével a foglalkoztatási ráta csökkenését regisztrálták 2019 negyedik negyedéve és 2020 negyedik negyedéve között. Spanyolország áll a legrosszabb helyen, több mint 2%-pontos eséssel. Az Eurostat szerint Románia az Európai Uniós átlag fölött van ilyen tekintetben, körülbelül 0,2-0,3%-os csökkenés volt a tárgyalt időszakban. A meghatározott időre szóló szerződések aránya 10,6% volt 2020 negyedik negyedévében az EU teljes foglalkoztatottságát illetően, azaz körülbelül minden 10 alkalmazott esetében regisztráltak ilyen típusú megállapodást. 2019 negyedik negyedévében ez az arány 11,7% volt. 2020-ban a meghatározott időre szóló szerződésekkel való foglalkoztatás aránya egyenlő mértékben esett vissza nőknél és férfiaknál is 2020 második negyedévében, majd a következő két negyedévben lassú fellendülés következett be, azonban a férfiak ideiglenes foglalkoztatása esetén a kilábalás aránya alacsonyabb volt, mint a nőknél. Bár egyre több meghatározott időre szóló szerződést kötöttek 2020 negyedik negyedévére, az arányuk még mindig kisebb a 2018-as és 2019-es évek szintjéhez képest, a férfiaknál 1,1%-ponttal alacsonyabb, a nőknél pedig 0,9%-kal a 2019 negyedik negyedévéhez képest. Koronavírus elleni oltóközpont nyílt a Bors-Ártándi határátkelőhely romániai oldalán, közölte a Bihar megyei egészségügyi igazgatóság. Az oltóközpontot egy konténerben alakították ki, amelyet az országúti határátkelőhely Romániába tartó sávja mellett a határtól mintegy 50 méterre helyeztek el. Az oltóközpont naponta 8 és 20 óra között tart nyitva, és a jelentkezőknek előjegyzés nélkül beadják a Johnson & Johnson vakcinát, amely egyetlen dózissal biztosít védettséget a koronavírus fertőzés ellen. Az oltás ingyenes, az oltóközpont személyzetét a Temesvári Katonakórház biztosítja. Az oltást az Európai Unió bármely tagállamának polgárai, valamint a Romániában tartózkodási engedéllyel rendelkező EU-n kívüli polgárok is megkaphatják. A beoltottaknak helyben átnyújtják a romániai oltási igazolást. Barti Tihamér lett az RMDS székelyföldi önkormányzati tanácsának elnöke, így a következő 4 évben Hargita, Maros és Kovászna megyében az önkormányzati munka összehangolása és a gazdaságfejlesztés elősegítése egyaránt a feladata lesz. Múlt héten tartotta az RMDS székelyföldi önkormányzati tanácsa a vezető tanácsi választmányi ülését. A tisztújítás során Antal Árpád, sepsiszentgyörgyi polgármester utódjának, Barti Tihamért, a Gyergyó területi RMDS elnökét,
Hargita megye tanácsának alelnökét választották, így a következő 4 évben ő látja el a Hargita, Maros és Kovászna megyét összefogó tisztséget. Nagy megtiszteltetés számomra, hogy a székelyföldi önkormányzati vezetők megválasztottak az RMDS székelyföldi önkormányzati tanácsának elnökének. Azt gondolom, hogy nagy kihívás a 3 székelyföldi megyének a választott tisztségviselőit koordinálni, mondhatni. Azt gondolom, hogy az a munka, ami következik, az mindenki befolyásolni fogja, egységesíteni fogja a székelyföldi önkormányzatokban dolgozók munkáját. Az RMDS-nek van 1564 választott tisztségviselője Székelyföldön, és ezeknek a munkájának az összehangolása, illetve közvetítés akár román kormány, magyar kormány és helyi önkormányzatok köz nagyon fontos. Ezért a következő 4 évben ezért igyekszem dolgozni, és ezt felépíteni, összehangolni. A regionális szervezet elnökségében szerepet vállalt Antal Árpád András, Sepsiszentgyörgy polgármestere, Bíró Barna Botond, Hargita megye tanácsának alelnöke, Korodi Attila, Csíkszereda polgármestere, Márk Endre, Szászrégen polgármestere, Péter Ferenc, Maros megye tanácsának elnöke, illetve Tamás Sándor, Kovászna megye tanácsának elnöke is. Barti Tihamérnak az új tisztségében feladata lesz, hogy a 3 megyében az önkormányzatok és az RMDS kormányzati parlamenti tevékenysége között a közvetítő szerepet betöltse, ugyanakkor elnökként a szövetségi állandó tanács tagja is lett, ami az RMDS legfontosabb döntéshozó testülete. A gazdaságfejlesztés, a regionális társulatok támogatása és elősegítése szintén a céljai között szerepel a következő időszakban, ezért igyekszik minél több székelyföldi településre ellátogatni. 2021 legnagyobb földrengését mérték az éjjel Romániában. A Richter skála szerinti 4,7-es fokozatú földrengés volt kedről szerdára víradóan, éjfél után 30 perccel Vrancsa szeizmikus térségében, Buzó megyében, közölte az Országos Földfizikai Intézet. A földmozgás érezhető volt Bukarestben is. A földrengés 128 kilométeres mélységben következett be, epicentruma 72 kilométernyire volt Brassótól, 74 kilométerre Ploiești-től, 125 kilométerre Bukarestől. Fülöp Károly festőművész Távlat című visszatekintő kiállítására hívja a gyergyószentmiklósiakat a szombaton május 29-én a Művelődési Központ. A tárlatnyitó este 6 órakor kezdődik, helyszín a Művelődési Ház Karancsi Sándor terme. Mire jó a fogkrém és a kályhából kihalászott szén? A választ Fülöp Károly adta meg közel 7 évtizeddel ezelőtt. Téli tájképet lehet alkotni ezekből. A fogkrém után előkerül a ceruza, majd az ecset, vízfesték, tempera, paletta, olaj, spakli, vászon és a képkeret. Hosszú az út, elevenedik meg a május 29-én megnyíló Távlat című kiállításon. Fülöp Károly kétkezű asztalos mesterként, majd kirakat rendezőként is mindig visszatért az alkotáshoz, amit megtapasztalt, kipróbált, azt szívesen megosztotta fiatalabbakkal. A Távlat az egy olyan pont, ahonnan az egységesnek remélt jelenséget tud számba venni a szemlélő. Egy ilyen tárlat megtekintésére hívja a Művelődési Központ is a művészet iránt érzékeny és érdeklődő gyergyószentmiklósi közönséget. Fülöp Károly gyergyószentmiklós szülöttjének élete munkáját Balázs József festőművész méltatja. A tárlatnyitóra szombaton este 18 órától kerül sor a Karancsi Sándor teremben. 3 életút jelenik meg abban a könyvben, amit nemrégiben mutattak be Maros-Szentgyörgyön. Frigyesi Ágnes újságíró, Az Úr csodásan működik, Erdélyi nagy tanúságtevők című kötetéből egyházi személyiségek életét ismerhetjük meg. Maros-Szentgyörgyön is bemutatták Frigyesi Ágnes újságíró, Az Úr csodásan működik, Erdélyi nagy tanúságtevők című kötetét. Mint elhangzott, az emberek nem nagyon ismerik a sokat szenvedett egyházi személyiségek életét. A kommunista diktatúra évtizedeiben ezeknek az embereknek és családjuknak hallgatniuk kellett szenvedéseikről. A könyvben 3 életút Ferenc Béla Ervin, Tőkés István és Bíró János Antal sorsa jelenik meg. Szeretném kiemelni, hogy családi fotókat kaptam a Tőkés családtól, ami egy rendkívüli dolog, mert 8 albumból válogathattam ki a fotókat. Ebben István bácsi és kedves felesége, Tőkés László szülei ugye szerepelnek fiatalkorukban, Ervin atya is fiatalkori, egész kiskori képét is láthatjuk, majd Ferences pályafutásának a fotókat.
fotóit, Antal atya ugyanígy, a kedves szüleit például Antal atyának, egy csodálatos székely házaspár, és székely ruhában ott ülnek, tehát nagyon különlegesek a fotóanyagok is egyébként, mindhárom személy esetében. A téma választásában nagy szerepet játszott, hogy a szerző is keresztény gyökerű családból származik. És a rendszerváltást követően, amikor a Mindszenti Alapítványhoz került, Szőke János atya hatására megtalálta az utat a keresztény újságírás irányába. Az Úr csodásan működik, ő mindent megtehet, felettem is ő őrködik, megmenti lelkemet. Ha érzem, erőm elfogyott, ő jön és megsegít, számunkra megváltást hozott, engemet így hevít. Áldjuk ma dicső szent nevét, méltó rá Istenünk, ennek adjuk ma is jelét, hisz itt van az Úr velünk. Az est keretében bemutatták Frigyesi Ágnes, Ime az én szeretett fiam, Böjte Csaba ferences szerzetes küldetéséről szóló könyvét is. A szerző köteteit a magyar kormány minisztereinek közvetlen támogatásával adták ki, és eddig hozzávetőlegesen 50 helyszínen mutatták be. Ha tehetik, híreink után is maradjanak velünk, mert hamarosan kezdődik a Székely Konyha és Kertmagazin. Friss információkkal holnap is várom Önöket, szép estét, viszontlátásra!